Ez a műsor nem jöhetett volna létre, ha nincs az A Hídépítő Zrt., a társadalmi szerepvállalás elkötelezettje. A tánc nem csak szórakozást jelent. A tánc önkifejezés. Néha csak a tükörben magunknak, néha pedig egy egész közönségnek szeretnénk megmutatni, mi van bennünk. Legyen akár szenvedély, hit vagy erő, tánccal szinte bármit ki lehet fejezni. És ez nem azon múlik, mennyire vagyunk hajlékonyak, vagy hogy mennyire jól mozog a lábunk. A tánc ezek nélkül is létezik. A Paradance Company kerekesszékesekből álló tánccsoport 2012 őszén jött létre. Közülük vannak, akik mozgássérültként jöttek a világra, de olyanok is, akik csak nemrég egy baleset következtében kerültek kerekesszékbe. A tánccal mindannyian ugyanazt a dolgot szeretnék közvetíteni. Azért is járunk próbákra, hogy fejlesszük a készségeinket, minél többet tudjunk kihozni a testünkből. És ezáltal ugye erőt adjunk a két lábbal járó embereknek, hogyha mi sérültek képesek vagyunk erre, hogy mozgunk például, vagy boldogan mosolygunk, jól érezzük magunkat a világban, akkor ők is képesek rá, hogy jól érezzék magukat és éljék az életüket. De szomorkodjanak, ne legyen ilyen problémájuk, amik egyébként vannak, ilyen kis problémák. Nincs olyan stílus, amit ne tudnának megtanulni. Sokan már versenyeken is szívesen megmérettették magukat, hogy ezáltal is tovább fejlődhessenek. Így van, az épektől mindig ezt a visszajelzést szoktuk egyébként kapni, hogy szinte elszégyelik magukat, hogy a csip-csup problémáikból milyen nagy problémát tudnak csinálni, és lám mi ebben a helyzetben is ilyen vidámak tudunk lenni, ez mindig ez a megerősítés. A sérültek számára meg ugye egyfajta példát mutatunk, hogy meg lehet találni, és meg is kell keresni az élet célját mindenkinek, hogy mi az, ami örömet okoz. A tánccsoport egyik megálmodója Mészáros Gabriella, aki mindig teljes beleéléssel dolgozik, még a próbákon is. Kiegyensúlyozott és egy vidám személyiség, aki mindenben megtalálja a jót. De idáig eljutnia nem volt könnyű feladat. Apa hetente szerelt biciklit, vadonatúj kis bringám volt, de apa hetente szétszedte és olajozta, mert hát biztos, hogy a biciklinek van gondja, nem a gyereknek. És hát egy idő múlva azért be kellett látni, hogy sajnos a bicikli teljesen jó, viszont az én lábam az nem annyira. Így itt kezdődtek el az orvoshoz járó turnék, meg minden, ez ilyen országjáró roadshow-vá nőtte ki magát az évek folyamán. Gabi 6 éves volt, amikor furcsán kezdett el járni. Gyenge izomzata nem tudta tekerni a kerékpárt. Bizonytalan volt a járása, és gyakran inkább lábújhegyen közlekedett. Ekkor még senki nem tudta,
hogy a kislánynak egy nagyon komoly betegsége van. Azok a diagnózisok, amik mind kiderült, csak a tüneteimet, a látható tüneteimet egyesítették, ezek nem helytállók, mert ezek eredmények, egy olyan folyamatnak az eredményei, ami ugye a központi idegrendszerből, a gerincvelőből indul ki. Na hát ez volt az én gyönyörű gerincvelő sorvadásos diagnózisom, de mondom, tehát addig millió kórház kisgyerekkoromtól kezdve. Az állapota folyamatosan romlott. Középiskolás korában már csak mankóval tudott közlekedni, 18 éves korára pedig végleg kerekesszékbe került. De ezt mégis inkább egy megváltásnak érezte, hisz így legalább már nem volt több kínlódás, botladozás a mankóval. Gabi akkor még nem tudta, hogy a betegsége még mást is tartogat a számára, egy olyan tünetet, amit sokkal nehezebb lesz elfogadnia. 25 éves volt, mikor észrevette, hogy a szemüvegével már nem lát olyan jól, ahogy kéne. Kicsit megijedtem, de erre a hírre is a nagy riadalom után rápihentem még egy hetet, mert ugye kicsit könnyelműen én úgy voltam vele, hogy ez természetesen csak egy átmeneti állapot lehet, mert én velem nem történhet meg, hogy bármi gond legyen a szememmel, hiszen ha valami gond lesz a szememmel, hogyan fogok vezetni, hogyan fogok dolgozni. Ergo, semmi baj, elmúlik. Nem múlt el. Mindössze 2 hétbe telt, és a fiatal, kerekesszékbe került lány látása teljesen elment. Gabi olyan magabiztosan közlekedik, táncol és dolgozik, hogy nem is lehet sejteni, hogy ez a lány csak foltokat lát, és csak néhány színt érzékel. Megnéztek először a szemészeten, ott elmondták, hogy a szemem szerkezetileg teljesen ép, de ennek a betegségnek ez a sajátos kórképe van, hogy viccesen szólva az orvos sem lát semmit, meg a beteg sem, mert a látóideg az, ami ilyenkor érintett a témában. Tehát az én szemem szerkezetileg jelenleg is tökéletesen ép. Ebben az a poén. Azzal az ideg szállal van probléma, ami a szemgolyót összeköti az aggyal, illetve nálam abban a pontban van probléma, ahol az ideg szál csatlakozik az agyhoz. Tehát ott van a legnagyobb gond, de az ideg szál maga az is gyakorlatilag kuka. Ezt a csapást már nem tudta olyan könnyen elfogadni, mint azt, hogy kerekesszékbe kényszerült, hisz az addig kialakított életét, a munkáját, a hétköznapokat újra kellett gondolnia. Gabi elérte a mélypontot. Volt körülbelül 1 év, amíg feldolgozgattam ezt a helyzetet, mert tehát addigra én kialakítottam, 25 éves koromig én kialakítottam magamnak egy életet, tehát középiskolába jártam, főiskolába jártam, el is végeztem, diplomámnak megfelelő szakmában dolgoztam, mennyasszony voltam, és egy farmon éltünk, ahol én is aktívan tevékenykedtem. Aztán jött a látássérültség, ez az egész megszakadt, tehát én hazaköltöztem, mert ez már így soknak bizonyult az úriembernek. Gabinak úgynevezett mitokondriális betegsége van, ami sejtkárosodást és sejthalált okoz a szervezetben. Ennek a ritka betegségnek több fajtája van, attól függően, mely szerveket érinti. Diagnosztizálni nagyon nehéz. Gyógyszer nem létezik rá. Kezelni és a beteg állapotán javítani pedig a betegség fajtájától függően lehet. Gabinak ez a betegség gerincvelősorvadást és látóideggyulladást okozott. Mindehhez és a magánéleti problémák leküzdéséhez Gabinak már szüksége volt segítségre, ami szerencsére jött is, méghozzá barátok formájában. Misi szintén mozgássérült,
Egy robbanás következtében vesztette el a lábát és az egyik szemét. A Gabóca egy ilyen szórakozni vágyó fiatal csajszi volt, aki szeretett volna valamilyen szinten visszazökkenni a régi életébe. És én havonta egyszer-kétszer lejárok péntek esténként ide ebbe a pizzériába, és hát akkor ő is jönne velem. Nem mondtam, hogy gyere. Eleinte még kicsit meg voltam lepődve, mert 2 kerekesszékkel hogy férünk el, megoldottuk. Ők is megoldották ott a helyszínt, tehát úgy alakítják akkor, ahogy kell. És hát egyre többet voltunk együtt, egyre többet beszélgettünk, és összejöttünk. Hát szinte lányomnak tekintem. Misi mára már másoknak is segít. Lelki és technikai tanácsokat ad a mindennapi élethez. Segítségét könnyebben elfogadják tőle, mint egy egészséges tanácsadótól, mert ahogy Misi fogalmaz, ő hiteles. Neki is ugyanúgy meg kellett tanulnia gondoskodnia magáról és önállóan élni. Ha van egy frissen sérült, azonnal hívnak bennünket, különösen a dupla amputált, és megtanítom 1-2 hét alatt egy teljesen önálló életre, fürdésre, önállóan átül a toaletre, tisztálkodásra, különböző technikai tanácsokat adok, és be is mutatom természetesen felöltözködve, hogy hogy kell csinálni. Gabi másik nagy segítsége Szemi. Társára véletlenül talált rá az utcán. Először nem akarta megtartani, de mivel nem jelentkezett érte senki, mégis inkább úgy döntött, megtartja a kutyát. Egy kis kiképzés után Szemi nagyon jó segítőkutya lett. Azóta pedig elválaszthatatlan társak. Tudja, mikor és hogyan kell segíteni, mikor kell csak nyugton maradni, szeretetet adni, vagy a földre lepottyanó tárgyakat megkeresni és felvenni. Na gyere, baba, fölöltözünk, jó? Kérem. Hoppá, bocsánat, azt is hozzad. Kérem. Jó, köszönöm, nagyon okos vagy. Gabinak még egy nagy segítsége és egyben barátja van, aki segített új életet kezdeni. Ungvári Györgyi, a Mozgássérült Emberek Önálló Élet Egyesület elnöke, látta, min megy keresztül a fiatal lány. Szerinte Gabiban hatalmas akaraterő van, mindig pozitív volt a felfogása, ami elengedhetetlen ahhoz, hogy az ember talpra álljon. Azt hiszem, hogy bátran mondhatom, hogy baráti a kapcsolatunk Gabival. Most már sok éve ismerjük egymást, és úgy sokszor jóban, rosszban együtt voltunk. Nagyon jól ismerjük egymást, egymás lelkét, egymás szokásait, egymás dolgait. Szerintem szeretjük egymást. Az Önálló Élet Egyesület 1995-ben jött létre. Országszerte járnak és segítenek a mozgássérült embereknek. Tudatformáló előadásokat tartanak az iskolákban, sorstársi tanácsadást adnak, és aktívan részt vesznek Budapest akadálymentesítésében. Ezen kívül rendezvényeket, kirándulásokat és programokat szerveznek. A legfontosabb célja, hogy ezek alatt a segítő beszélgetések alatt odáig jussunk el, hogy akivel beszélgetünk, ő maga képes legyen arra, és akarja azt, hogy önállóan éljen, akár kerekes székben is. Az Egyesületnek hála, Gabi is megtanult önálló életet élni. Olyan hétköznapi dolgokat kellett újra tanulnia, ami az egészséges embereknek nem okoz gondot. Például evésnél megtalálni az ételt a tányéron. Felvágni,
beleszúrni a villát és a szánkhoz emelni. Vagy kisminkelni magunkat csupán csak az érintésünkre hagyatkozva, és remélve, hogy nem kentük el a szemfestéket. Ezekre magának kellett rájönnie. De például beszállni egy autóba már nem csak ügyesség, hanem erő kérdése is. Az Országos Orvosi Rehabilitációs Intézet épülete és környéke 2000-ben újult meg. Műtők, tornaterem, akvaterápia, fizikoterápia és még sok más szolgáltatás segíti az ideérkezőket. Gabi is az intézetbe járt rehabilitációra. Többek között itt erősítette izomzatát. Egy kerekesszékes ember életében az egyik legfontosabb dolog, hogy a felső testet felerősítsék az új élethelyzetnek megfelelően, mert ugye nekünk a fizikai mozgásunk a felső testünkre korlátozódik, mindent a karjainkkal, illetve az úgymond maradék törzsizomzattal kell, hogy megoldjunk. Tehát nekünk erre kell koncentrálni nagy mértékben, ezért olyan eszközök szükségesek, amelyek ezeket a mozgásokat, illetve izomcsoportokat erősítik. Gabival szinte nem lehet úgy beszélgetni, hogy ne mosolyogjon. Fiatal, kerekesszékben ül és látássérült. Sokan kérdeznék tőle, hogy honnan jön belőle ez az állandó pozitív kisugárzás, hisz a legtöbb egészséges ember mindig tud találni egy problémát, ami akadályozza a boldogságában. Gabin pedig azt látni, hogy előtte és a boldogsága előtt nincs akadály. A szüleim azt tanították, hogy egyrészt nincs lehetetlen, csak tehetetlen, másrészt, hogy mindent egyedül, amit csak lehet, nem mindent, mert mindent nem tudok, de amit csak lehet egyedül oldjak meg, hogy ne kelljen másra szorulnom. Nem azért, mert rossz dolog lenne segítséget kérni valamitől, csak próbálták azt belém súlykolni, hogy azért, mert kerekesszékes vagyok, ne tegyem kiszolgáltatottá magam, mert a kerekesszékesség nem jár együtt a kiszolgáltatottsággal. Gabi már a kulturális szervezőként dolgozik, emellett önkéntes révész az Önálló Egyesületnél, ahol lelki és életvezetési tanácsokat ad a frissen sérülteknek. Olyanoknak, akik csak nemrég kerültek kerekesszékbe, és most nekik kell új életet kezdeni. A lelki gyógyulás mindenkinél más. Van, akinél elég fél év, de egyeseknél 2 évig is eltarthat. A rendszeres beszélgetés sokat segít, Gabi pedig jó hatással van az emberekre. Ez egy baleseted előtt is ilyen aktív ember voltál? Igen, sportoltam és dolgoztam. Hát úszás volt nagy szerep nálam gyerekkoromtól egészen tínédzserkoromig. Az úszás és a triatlon. Hú, az igen. És esetleg nem gondoltál arra, hogy sérülésed ellenére tovább folytasd a sportot? Mert tehát kerekesszékkel élőként is ugyanúgy tudsz bármilyen sportágat űzni, amire már... Távlati tervekben benne van a sportolás, egyelőre a gyógyulás. Buszba szállás, indulás az Oriba, esténként pedig táncpróba. Ám ez még nem elég. Gabi szeretne tovább tanulni, hogy még több embernek tudjon segíteni. Gyógypedagógus szeretne lenni. Ezen kívül a magánéletében is szeretne változást. Amit még el szeretnék érni, az a család meg a gyermek, mert ez még abszolút mértékben hiányzik, amit rövid távon meg szeretnék valósítani, azok a stabil és megbízható életkörülmények, tehát az egzisztenciám stabilitása, a tánccsoport felvirágoztatása. A Paradance Company jó úton halad az ismertség felé.
Rengeteg fellépésen vannak már túl, és csak a következő néhány hónapban már további 4 fellépésre készülnek. Ilyenkor a közönség és a táncosok között egy különleges kapcsolat jön létre. Amíg élek, el nem felejtem, hogy tavaly szeptemberben Marosvásárhelyen az Olimpikus Sportklubnak köszönhetően volt alkalmunk egy majdnem teljesen önálló estet tartani a Kultúrpalotában, ahol állva tapsoltak a produkciónk után az emberek, és nagyon-nagyon nagy élmény volt. Azért egy kultúrpalotányi ember álló tapsában azért van energia, és nagyon-nagyon jó érzés volt. Szeretet, tisztelet, elismerés és bíztatás. Ezek az érzések nem csak a táncosoknak, hanem a közönségnek is sokat jelentenek. Minden tánc egy-egy üzenet, hogy ők meg tudták csinálni, ők képesek már önálló életet élni, és örülni mindannak, amiük van. És képesek arra, hogy ezt megmutassák, és továbbadják minden egészséges és sérült embernek egyaránt. Ez a műsor nem jöhetett volna létre, ha nincs az A-híd építő Zrt., a társadalmi szerepvállalás elkötelezettje. A Föld második legnépesebb országa India. Ugyanakkor egy felmérés szerint ez a 4. legveszélyesebb ország a nők számára. Gyerekházasságok, abortuszok, a nők elnyomása, és még számos olyan dologról hallani, ami számunkra elfogadhatatlan lehet. Afrika egyes helyein hasonló a helyzet. A Women for Women, azaz a Nők a Nőkért nemzetközi szervezet azért jött létre, hogy ezeknek a nőknek nyújtson segítséget. Hídemberek. Minden szombat este 22 óra 30 perckor az Echo TV műsorán. Ez a műsor nem jöhetett volna létre, ha nincs az A-híd építő Zrt., a társadalmi szerepvállalás elkötelezettje.